Ibolyka király kisasszonyt jártam ebben az előadásban, aki egy szem lányként tulajdonképpen egy elég elkényeztetett és nyilván egy gazdag körülmények között élő lány, hiszen ugye rangját illetőleg egy király kisasszony. Édesapja nagyon szeretné már őt férjhez adni, mert szeretne elvonulni a felelősség alól, ami eddig nyomta az ő hátát, tehát szeretné átadni a királyságot Ibolykának, az új férjének. Ez a férjválasztás, ez már elég régóta megy. Ibolyka eldönti makacságból, hogy ő nem akar férjhez menni, és hogy ő ehhez tartja magát, és sorra dobja ki az eddigi érkező kérőket, sorra gúnyolja ki őket. Én nem akarok férjhez menni. Ibolyka. Messziről látom, hogy egyikből sem lesz Vassai király. Csak ismerkedj csak meg velük. Apuska. Beszélj. Hát itt nagyon fontos szerintem az, hogy első blikre ítél, tehát hogy azonnal, amit lát, és ami benyomás éri a kérőkkel kapcsolatban, azonnal abból gúnytűz, és tartja magát az elhatározásához, míg nem. Egyszer csak elszakad a cérna, és az édesapja úgy dönt dühében, hogy hozzáadja az első koldushoz. Nagyon közel áll hozzám, tehát nagyon sok szempontból tudok vele azonosulni. Egyrészt nagyon-nagyon makacs, tartja magát az elhatározásaihoz. Ez nagyon érdekes, hogy én bábszínészként végeztem, és tulajdonképpen azóta én prózai színháznál vagyok társulati tag, ugye eddig a Miskolci Nemzeti Színháznál voltam, most pedig itt, és hogy valahogy mindig megtalál a báb. És én ennek nagyon örülök. Tehát igazából Miskolcon a Báb Színházba hívtak át egy előadásba, és akkor ott volt lehetőségem párhuzamosan játszani a Miskolci Báb Színházban és a Miskolci Nemzeti Színházban. Itt viszont a színházon belül nem engem talált meg, mert én bár nem bábozom, de a próbákon azért igyekszem én is kamatoztatni a tudásomat. De a báb az mindenképpen egy stilizált műfaj. Tehát hogy ahhoz azért egy kicsit másképp kell hozzáállni, mint egy kis realista előadáshoz. Hogyha báb kerül bele, akkor egy sokkal elemeltebb, egy sokkal absztraktabb műfajról beszélhetünk, ahogy ebben az előadásban is, nem csak báb, hanem maszkos játék is lesz majd látható. A Budapest Báb Színháznak az a szlogenje már egy pár éve, hogy a báb nem korosztály, hanem műfaj. És én ezzel mélységesen egyetértek, mert én is azt tanultam az egyetemen, meg tényleg azt látom, hogy ez egy lehetőség, ez egy műfaji lehetőség, tehát ez olyan, hogy a zenés színház is való ugyanúgy gyerekeknek és felnőtteknek is.